Meghívót kaptunk november 23-ára a Kovács Pál Művelődési Központba, ahol a Jász-Nagykun-Szolnok megyei kormányhivatal munkaügyi központja pályaválasztási kiállítást és szakmai napot rendezett. A nap folyamán sokféle program, bemutató, tanácsadás várta az érdeklődőket. A kiállítás megnyitó időpontjára zsúfolásig megtelt a Kovács Pál Művelődési Központ nagyterme, hiszen a kiállítókon, a szervezőkön kívül több iskola diákjai, osztályai érkeztek erre a szakmai napra. A rendezvény házigazdája Farkas István, a tiszafüredi járási munkaügyi kirendeltség munkatársa volt, aki a nap folyamán rendszeresen tájékoztatta az érdeklődőket a programokról, a látnivalókról. A tiszafüredi járási hivatal vezetője Varga Tibor üdvözölte először a vendégeket, elsősorban a fiatalokat. Elmondta, hogy a rendezvény célja az, hogy gimnáziumot vagy általános iskolát most végző tanulóknak segítséget adjanak a pályaválasztáshoz, a szakmaválasztáshoz. Az idősebbek álmai között még az szerepelt, hogy orvosok vagy ügyvédek lesznek. Ma a munkaerőpiacon elsősorban ápolókra, pedagógusokra, kőművesekre, műszerészekre van szükség. Jó tanácsként elhangzott, hogy legalább egy szakmát mindenkinek el kell sajátítania, amihez kitartás kell. Aki csak elkezdte a tanulást, de nem fejezte be, azokkal találkoznak leggyakrabban a munkaügyi kirendeltségek munkatársai. Varga Tibor elmondta azt is, hogy a tiszafüredi járási hivatal november 28-án nyílt napot szervez, amelyre várják az érdeklődőket. A szervezők nevében Deák Miklósné, a Jász-Nagykun-Szolnok megyei kormányhivatal munkaügyi központjának igazgatója köszöntötte a megjelenteket. Tájékoztatást adott arról, hogy egy hasonló nagy rendezvényre már sor került Szolnokon. Európai és hazai adatokat sorolt arról, hogy mindenütt emelkedik a pályakezdő munkanélküliek száma. A helyi adatok azt mutatják, hogy a tiszafüredi kirendeltség nyilvántartásában 1300 álláskereső van, ebből 218 a fiatal, és ezek 40%-a szakképzetlen. Igazgatóasszony javasolta a fiataloknak, hogy olyan szakmát válasszanak, amire szükség van. A köszöntők után megkezdődtek a programok. A nagy teremben 13 iskola, illetve intézmény bemutatóját, tájékoztatóját lehetett megtalálni. A Heves és Szolnok megyéből érkezett iskolák igyekeztek szórólapokkal, kisfilmekkel, szakmabemutatókkal és tájékoztatókkal megismertetni az ott folyó képzést. A művelődési központ többi helyisége is megnyílt a fiatalok előtt, előadások, tájékoztatók, játék, információk várták a diákokat. A programok között egy rendhagyó osztályfőnöki órára is sor került, melyet dr. Kenderfi Miklós, a Gödöllői Szent István Egyetem pályatervezés tanszékének vezetője tartott. A színpad sem maradt üresen, több iskola hozott magával zenés, táncos előadást, amelyek ugyanúgy hozzátartoznak az adott közösség életéhez, mint a tanórák vagy a tanulás.